Ha rólad csak az derül ki, hogy szuper vagy, azt senki nem hiszi el. És éppen ez a gond. A probléma nem az, hogy rossz vagy, hanem hogy a vevő óvatos, kételje van. A PR ezt oldja meg, hogy nem te dicséred magad, hanem a külső tények adják meg a hitelességed. A működő PR mondatok nem jelzők, hanem számok. Például 30 nap alatt 120 ajánlatkérés, vagy 300 ember volt a rendezvényen, és ebből 70-en feliratkoztak. Ez már nem önfényezés, ez sztori plusz eredmény. Mire számíthatsz? Arra, hogy amikor rád keresnek, összehasonlítanak, de nem a semmiből jössz. Van bizonyítékod. Az Edelman kutatás szerint az emberek közel 70%-a kerüli a reklámokat, és az earned media hatását erősebbnek írják le, mint a klasszikus hirdetést. Ezért kell PR-ban a konkrét, kívülről is vállalható bizonyíték. Ha jöhet még több ilyen, mit mondjak, hogy el is higgyék minta? Kövess be, és dobj egy lájkot! Jó lett? Nagyon. Erre büszke vagyok, ez ma a napmondata.